Fekszem hanyatt a föld sötétzöld szőnyegén, és merengve nézem a sötét kék eget. Szár rám aranyos, ezüstös csillagfény, és koszorú gyanánt övezi fejemet. Megfürözték lelkem a sugárözönben, lemosott magáról minden földi szentet, s most újjászületve magasba röppen, és keresi a mennyet. Száj lelkem! Ó, száj az égi testek között, és pillancs keresztől rejtelmök fátyolán, melyet az Istenség titkos újja szövött. Bölcsesség bele, vagy csak szeszélyből talán. Nézd meg, lelkem, mi van ott a csillagokon, és nézd meg, mi vagyon a csillagok felett, aztán röpülj le hozzám gyors szárnyadon. Hadd beszéljek veled. Itt rég nem vagyok már, oda még nem értem. Kaptam 100 térképet, pedig egyet kértem. Kanyarog az utam, elágazik olykor, néha rossz időben, néha a legjobbkor. Néha oly sötét van, néha meg fényesség, egyszer metsző hideg, máskor folytó hőség. Yeah.
Az utazó vagyok, kit visznek lábak, kit szolgálnak kezek, kerülgetnek vágyak. S lenézve az útra, min eddig haladtam, megdöbbenve látom, hogy aranylik alattam. Repülés, ó kedvesem, hadd álmodjam végig a zengő életet veled, s ezt a percet most meghalhatom, meghalhatod, a éber szívvel figyeld a molekulák koccanását, a Mars, a Hold, a Vénusz üzenetét. Fönn gépköröz, a béke kék fölszínét hasítja, nekünk küldi üdvözletét. Te tudod, hogy a béke is végtelen, mint az emberben az akarat. Végtelen a béke, mint én hiszem ezt, végtelen legmagasabb fokon szervezett anyag. Ó repülés, hadd álmodjalak tovább, s hadd álmodjam tovább kedvesen magunkat, amint nézzük az érkező induló géggalambokat, s összekoccintjuk poharunkat.
Mi a célod az életben? Ha én azt tudnám. Miért folyik a víz? Mit tudom én. Mit ettél tegnap? Honnan tudja? Hány csillag van az égen? Nagyon jó kérdés. És hol látod magad 10 év múlva? Ki tudja.